Első megmártás joga. Szóljon. Amit kell mondani, már lassan. Akkor aktuál politikai. Nem tudom, önök Budapestről jöttek, ugye? Tegnap volt ez a Szodoma és Gomorra fel. Eszembe jutott egy régi emlékem. Tamással, az itt látható fiatalemberrel. Rengeteg estét töltöttünk el, egy sátortunk egy zugában. Olykor hideg volt. Talán össze is bújtunk. De semmi másra nem gondoltuk. Ugye, Tamás? Tényleg. És kérem szépen, ezek az emberek próbálják nekünk azt mondani, hogy nem jó volt az, amit tettünk. Hiszen jobban kellett volna szeressük egymást Tamással. De ennél a férfi szeretetnél, amely akár megosztja a magnéziát is, nem lehet magasabb hőfokon égni. És látom, Tamás, már te is néz a szoknyám alá. Ez csak helyzeti előnyéből adódik. Kérlek, Tamás, állj ide mellém a szoltára. Kérem, Mónikát is foglalja el helyet. Mindig a nőkre kell várni. Én, Buldog Mónika fogadom. Én, Buldog Mónika fogadom. Hogy Tamás uramat mindig biztosítom. Hogy Tamás uramat mindig biztosítom. Arról, hogy akkor mehet sörözni, amikor akar. Arról, hogy akkor mehet sörözni, amikor akar. Mindenféle sziklafalhoz követem. Mindenféle sziklafalhoz követem. És a bétájával is ezt teszem. És a bétájával is ezt teszem. Ha nélkülem menne mászni, Ha nélkülem menne másni, telefonon nem hívogatom, nem hívogatom, meleg vacsorával várom, meleg vacsorával várom, majd megmasírozom a hátát, majd megmasszírozom a hátát, és így tovább. és így tovább. Isten engem úgy segélyez. Isten engem úgy segélyen. Tamás, édesfiam, mondd utána az esküvőmet. Én, Boldog Buldog, fogadom, hogy minden külföldi mászásra Mónikát, vagy akadályoztatásra esetén egy plüsmackot, magammal viszem. A nehéz posztokat neki elölmászom, a rejtett fogásokat bejelölöm. Továbbá, házastársi kötelezettségeinknek eleget téve, hetente legalább 3-szor, de inkább 4-szer, a biztonságra eszköz használattal is ügyelve. Helyettük félre, a csúcsra juttatom. Isten engem úgy segélyez. Most pedig a Szent Karaműnerrel kapcsolatokat örökre szentesítem, nevében együtt ereszkedjetek le. Ereszkedésben. Ez neki nehézség. De romantikus. Nem mondod. Összeseket tegyétek ki.
Fogadjuk a gratulát. 90-es évekbeli nagyon bíves Bibliából, Jézus Szaldosi Aphoz írott 22. levelének ritkán idézett titkos utóiratára. Bizony mondom néktek, lássátok feleink szüntükkel és halljátok fületekkel, Ingani vicce.